Mi iskolánkban tavalyi év során leszakadt a plafon, és ez azért elég megrázó élmény volt, mert volt, aki majdnem meghalt emiatt. Egy nappal a tanévkezdés után tüntetést hirdetett a Diákok a Tanárokért mozgalom. Azt követelik a kormánytól, hogy oldják meg a tanárhiányt, tanulható mennyiségű és minőségű tananyagot szeretnének, több figyelmet az oktatásra és élhetőbb körülményeket az iskolákban. Hát én azért jöttem, hogy legyen matek tanár, meg legyen, nem tudom, kémia tanár, meg fizika tanár, meg hogy így a tanárainknak legyen kedvük bejönni, meg ne az legyen, hogy állandóan arról panaszkodnak, hogy milyen kevés a fizetés, hogy mennyire nehezen élnek meg. Ez nem probléma, hogy a tanárok a saját problémáikkal a diákokat traktálják? Hát azt gondolom, hogy egy idő után nem probléma, tehát hogy én is tudom, hogy így van, és hogy szerintem amúgy ez jó, hogy őszinték. Most nyilván, hogyha én úgy gondolom, hogy ez nem valós probléma, akkor engem zavarna, de így nem, tehát tudom, hogy igazuk van. Ilyen 200 000 körül kapnak fizetést egy kezdőtanár azután, hogy 5 évet diplomázott, vagy 5 évig járt egyetemen, az szerintem felháborító. Hát az, hogy egy tanár, aki mondjuk 10 évet tanít, nem tudja eltartani a családját, csak másod vagy harmadállást vállalva, szerintem az nagyon méltatlan. Régi iskolámban, ahova jártam, ott nagyon nagy tanárhiány volt, tehát nem tudott elmenni nyugdíjba egy tanár, mert nem jött helyette másik, és ez nem volt jó. Tehát meg panaszkodtak is nekünk csomót, és ezt nem volt jó hallgatni egyáltalán. Miről panaszkodtak egyébként? Hát ilyen, hogy nincs idejük semmire, meg nem javítottak dolgozatokat, mert nem volt rá idejük, annyi volt a munka más, meg fizetése volt elég, meg semmi. Késtek egy csomót reggelente is, hogy elaludtak, mert egész éjszaka dolgoztak. Nekem sincsen olyan tanárom, akinek ne lett volna másodállása. És ezt szerintem elég szomorú, nem tudnak a tanítással foglalkozni. Ön 90 éves? Már elmúltam. Az én dédunokam nem tudja az 5. évet befejezni, mert nincsen tanító, nincs iskola. Azt mondta az államtitkár, hogy hát a tanárok azok rossz példát mutatnak a diákoknak, a sztrájkolnak. Egyrészt a sztrájk az egy alapjog kéne legyen, és az, hogy a véleményünket kifejezzük, az is szintén mindenkinek a saját döntése és joga kéne legyen. Hogyha a tanároknak ki kell állniuk magukért, akkor azzal szerintem egy jó példát mutatnak a gyerekeknek, azzal, hogy a saját jogaikért és a saját életkörülményeikért kiálljanak. Ez a rengeteg fiatal azért jött ki, hogy végre a tanárok belőlük erőt merítsenek, és merjenek kiállni magukért, mert én azt gondolom, hogy ahogy eddig kiálltak, az édes kevés volt. Tehát igenis álljanak, szüntességben, mondom ezt úgy szülőként, és nyilván, hogy nekünk ez rengeteg megoldandó problémát okoz, hiszen hogyha nekünk kell otthon velük lenni, amíg mondjuk a tanárok sztrájkolnak, meg nyilván egy csomó dolog, amit meg kell oldanunk, de az majd igenis álljanak ki magukért. Hogyha egy kis ideig kevesebbet kell tanulnunk, és magunkon érezzük ennek a kárát, de utána később jobb minőségű oktatást kapunk, akkor az megéri. Ez az a generáció, amely már nem fél a változástól. Ez a generáció maga a változás! Nagyon méltatlan és nagyon cinikus az a hozzáállás mondjuk a kormánytól, hogy amint felmerült ugye még márciusban a tanársztrájk, hogy ilyen lenne, akkor azonnal olyan sztrájktörvényt szabnak a tanároknak, amivel gyakorlatilag érzékeltetlenné teszik. Nem az a megoldás, hogy megmondod a tanároknak, hogy ne sztrájkoljanak, hanem az a megoldás, hogy egy olyan környezetet alakítasz ki a tanárok és a diákok számára, ami nem ad ami nem fut egy olyan végeredményben, hogy már annyira elkeseredettek, hogy nem járnak be dolgozni. Amikor például polgári engedetlenségi akciók voltak az iskolánkban, ott is nagyon komoly pénzügyi retorziókban szenvedtek a tanárok. Félek attól, hogy ha valami, akkor inkább ezt fogja megadályozni őket, hogy egyszerűen nem fogja tudni megengedni maguknak, hogy sztrájkoljanak. A kormány az most azt mondta sokszor, hogy akkor lehetne a tanároknak bért emelni, hogyha az Unió kifizetné a pénzeket, ami jár Magyarországnak. Hát először is nem kéne ellopni az unió pénzét, és akkor mondjuk lehet, hogy az unió pénzéből is lenne erre. 12 évnyi teljhatalom után, hogyha tényleg az EU-t hibáztatjuk azért, hogy a tanárok nem kapnak bért, az elég nevetséges, és hogyha ennyi EU-s pénzből nem... Az EU-s pénz nem arra való, hogy a tanárok bérét emeljék, az a magyar államnak a feladata. Az EU-s pénzekből infrastruktúrát kéne szerintem, meg egyéb kulturális dolgokat fejleszteni, és a mi adónkból, amit erre adunk, abból kéne egy jó fizetést adni nekik, és nem mondjuk Orbán Viktornak kéne emelni ilyen időszakban. Ez a Fidesz politikára jellemző, hogy amivel nem akar foglalkozni, azt elmossa, elhárítja. Ez 12 év után úgy gondolom nem meglepő. Én is egyetértek ezzel, de az nem csak a Fidesz hibája, hogy
hogy a tanároknak ilyen kevés fizetésük van, és ilyen alacsony a társadalmi megbecsültségük, hanem mondjuk a Gyurcsány kormánynak és a Fidesz előtti vezetésnek is a hibája ez. Én alapvetően itthon szeretnék maradni, de hogyha nekem egy olyan országba kéne gyerekeket belenevelnem, ahol ilyen körülmények között kéne felnőniük, vagy még rosszabbakba, az nem egy vonzó jövőkép.